nemzetközi programról lesz szó, amely ahhoz segíti az embereket, hogy minél többet megtudjanak például a biogazdálkodásról vagy a fenntartható fejlődésről. De mi is ez a program, ami egy kölcsönös cserén alapul? Így van, hát a programnak a neve az, hogy WOOF, ez egy angol rövidítés, a WWOOF, ami a World Wide Opportunity on Organic Farms-ról szól. Ez tényleg azt jelenti, hogy a világ minden pontján vannak olyan biofarmok, ahol el lehet menni, meg lehet tapasztalni, hogy milyen az élet egy ilyen gazdaságban, meg lehet tanulni, hogy hogyan lehet esetleg másképp élni, amikor megtudja az ember, hogy hogyan is kerül az étel. Magyarán önkéntesek mehetnek bizonyos helyekre, ahol ők tudást kapnak. Így van. A gazdának meg segítenek? Ez tulajdonképpen abszolút. A cserének a... Így van. Ez a cserének az egyik része, mert nyilván ebben van a kulturális csere, hogyha valaki külföldre megy, akkor nem csak magát viszi, hanem viszi a saját kultúráját, megtanulja az ottani kultúrát. Tehát egyrészt megtanulja a földműveléshez kapcsolódó dolgokat, de megtanulja annak a családnak az életét, az ottani kultúrát. Az én szerepem ebben az, hogy nem csak a világba segítjük ki a magyar fiatalokat, hanem várjuk a külföldi fiatalokat, hogy jöjjenek Magyarországra, és próbáljuk megszervezni az itthoni hálózatot, gyűjtjük azokat a kapcsolatokat, akik nem csak feltétlenül a piacra termelnek, hanem családi gazdaságok, nem feltétlenül minősített biogazdaságok, hanem tényleg próbálnak ilyen módon élni. Említette is, hogy ugye Magyarország bekapcsolódott ebbe, de Magyarországon hány mondjuk olyan biofarm, nem is azt kérdezem, hogy ami bekapcsolódott, de körülbelül mondjuk mennyi biofarm létezik? Olyan előszeretettel használjuk ezt a szót. Ez jó kérdés, és egy trükkös kérdés, sajnos erre nem tudom a választ, de valószínűleg ilyen 1000 környékén lehet. Akik benn vannak a programban, jelenleg ez csak egy 6 családot jelent, és azért is mondom, hogy család, mert gyakorlatilag ezek még nem egy nagyobb gazdaságok, hanem inkább ilyen családi gazdaságok, akik... Családi gazdaság, én nemrégiben forgattam Ópusztaszeren egy családnál, és nekem sejtésem, hogy én pont egy ilyen családnál forgathattam, akik rackajuhnak a gyapjának a feldolgozásával foglalkoznak, egy viszonylag fiatal házaspár, és ott is voltak segítők. Arra is rávilágít ez, hogy például most, hogy a rackajuh gyapja nem egy mindennapi tevékenység, hogy kvázi kuriózumokat is meg tudnak tanulni? Így van, hát minden olyan dolgot, amivel nem találkozunk a mindennapi életben, lehet ez éppen a juhokhoz kapcsolódó dolog, de lehet bármit. Hát bármi olyan, amire nem is gondoljuk, hogy van, vagy bármi olyan ősi dolog. Nyilván itt a bio vagy az ökológiai az azt jelenti, hogy mondjuk vegyszer nélkül hogyan lehet bármit előállítani. És mekkora az érdeklődés, akár külföldiek tekintetében, akár itthon? Hát a külföldiek tekintetében azt tudom mondani, hogy a mi oldalunk az szeptember elején indult, és nagyjából naponta 2-3 jelentkező van, aki jönne Magyarországra és keresni ezeket a lehetőségeket. Tehát van egy honlapjuk, ahol fenn van egy lista ezekről, és akkor bárki. Vannak feltételek? Gyakorlatilag mi azt mondjuk, hogy jó, hogyha az ember 18 éven felüli, de gyakorlatilag semmilyen más feltétel nincsen. Tehát azon kívül, hogy be tudjon utazni Magyarországra, nagyon sok megkeresés van Afrikából, akiket sajnos el kell utasítanunk, mert a vízumot rajtunk keresztül nem fogják tudni megszerezni, de azon kívül gyakorlatilag semmilyen feltétel nincsen. Legyen kedve ezekkel a családokkal együtt élni, ezeknek a családoknak segíteni. Gyakorlatilag erről most lehet, hogy megharagszik azért, amit mondok, de divat lett ez ma? Ez nagyon nagy divat. Mert lehet, hogy van, aki nem szereti, azért is mondtam, hogy lehet, hogy megharagszik, mert nem feltétlen ez a jó szó rá, de hogy egyre jobban felfut ez a tevékenység. Én azt gondolom, hogy külföldön az önkéntesség, mint olyan, az már alapból is nem egy kérdés. Magyarországon ezt még tanítani kell, meg bele kell itatni a magyar fiatalokba, vagy a magyar közösségbe, de gyakorlatilag én voltam 2003-ban Új-Zélandon, ahol már több ezer biofarm van, és gyakorlatilag azt látta az ember, hogy jönnek-mennek a fiatalok, és a világ minden részéről eljutnak oda, és megtapasztalják ezt az életet. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzá.